Igen, innen tolják az autót. Nézd ide, Ákos, egy picit. De nem akarta, de szuper. Csak ide töltök. Ott tolják, ott fogják föltolni az autót. Gyere! Hogy emeli fel? Nem, ez egyszerű. Még én össze volt törve hátulja. Hozzák a Weber Gabi kocsiját és ott a másik sárgát. Milyen jó melegít játszott az alapik szegetében. Most hozzák. A